csak is Súlyos Gyuri kedvéért el kell, hogy mondjam, hogy ez az a fűrész, amivel őt úgymond letaszítjuk a trónjáról, mert hogy el lehet mondani, hogy az utóbbi időben nagyon-nagyon magasra tört, mondhatni piacvezetővé vált a Súlyos Gyuri. Íme bemutatom neked, Gyurikám, azt a fűrészt, amit úgy hívnak, hogy Fuchstack. Jól jegyezd meg a nevet. Ez az egyik. A másik, hogy ezt be sem merem indítani. Érted? Annyira, hogy mondjam, annyira veszélyes jármű, gép, ezzel már driftelni lehet. De majd Levente megmutatja. Lényeg az, hogy mindenki tudja, hogy ezt most rendeltem, és a kipufogója az le lett cserélve kínaira. Ugye itt van az eredeti. Nézd meg. A katalizátoros. Ugye egy minimális teljesítménynövekedést szeretnénk elérni, és ehhez még egy pici alkatrészre várok. Úgyhogy ez még várat magára a bejáratás. Az öreggel fogunk dolgozni, az öreg Fuxival. Viszont ha valaki ilyen fűrészt rendel, talál rajta egy ilyen cetlit. Arra nagyon vigyázzon, hogy ez ne sérüljön meg, mert akkor a garanciát elveszti. Tehát ennek a cetlinek így, ahogy van egybe, itt ezen a helyen kell maradnia. Tehát úgy kell berántania és használnia húzamosabb időn keresztül rendeltetésszerűen a láncfűrészt, hogy ez maradjon a helyén. Ugye, Súlyos Gyuri, te is így látod ezt. Egyébként ez a jól bevált magnézium Fuchstack, ami number one. Jól mondtam? Egyébként? De egyébként azt találtam ki régebben, hogy number batyár. Ebben is benne volt, nem? Hey! Szóval, Súlyos Gyurikám, meg kell neked, őszintén be kell, hogy valljam neked, hogy az én láncfűrészemnek még a doboza, érted? Még a doboza is jobban vág, mint te bármelyik láncfűrészed. Kérlek szépen. Ez az a láncfűrész, amihez tényleg kell védőfelszerelés. Gyurikám, hagyd mondjam meg neked. Már nem azért. Szóval, kedves Súlyos Gyuri, mint láthatod, még a nyulam is jobban vág fát, mint te bármikor. Érted? Én a Súlyos Gyurinak nem mondok semmit. Ennyi. Látod, a nyúl megpróbálkozik. Egyenesen a tőkéhez ment, ahol fát kell vágni. Tudja, hogy hol a helye. Az én nyulam. Tényleg, gondolkodtam rajta, hogy kéne egy kutya, de ugye anya nem engedné meg a virágok miatt. Hát de nem lehet itt a virágok miatt. De nem lehetne, hogy a nyulat betanítjuk? Dehogy nem. Wow, mondd el. Nem, fogd meg! Meg keresd! Csibész! És Nyuszi lesz a kutya neve. Ja nem, kutya lesz a neve. Kutya! És azt mondjuk neki, hogy cic. Ja, kutya! A lényeg az, hogy ugye szivató. Baszd meg, mit csinálsz? Semmi, nem milyen szivató. Kezdjük azzal, az nem mindegy, hogy ki vág fát. Tehát... Nem a Súlyos Gyuri. Hát ő nem persze, tud. Ő nem tud. Tehát kezdjük így láncfűrész, hagyd már. Az nem mindegy, hogy ki áll a láncfűrésszel a kezében. Ki az az ember, aki megbírja tartani. Ez a nem mindegy. Úgyhogy lehet itt nyulakat itt rátenni a fára, meg Hát de majdnem összeroskadt alatta. a nyúl. A fa. Na, tehát bemutatom Master King Levente. Hozd ide a láncfűrészt, egy szabály. Láncfűrészek királya. Aki driftelni fog. Egy nagyon-nagyon veszélyes láncfűrésszel fog driftelni. Egy szabályszerű indítás földön. Ember tartja a kezében ezt a fűrészt. Ember a holdon. Jaj, de vicces. Kell ilyen primer vanyát. Mennyi kell? 6-7? Én már nem szólok bele. Ezt neked önállóan kell tudni használni most már. Ha nem vagyok itthon, akkor... Hey, de szép volt. Hey! Hát ilyenkor told vissza a szivatót. Mi nem megy vissza magát? Na mindegy. Hát visszamegy, na mindegy, majd ha én csinálom, akkor visszamegy. Láncfék, igen, persze, kötelezően kell.
bemelegítettem az előbb. Látod? Fa! Így kell, gyerekek! Hát igen! Te, nem Én végez... magam sem találok szavakat saját magamra. Nem végeztél, bazd meg! Ki a fasz érdekel? Nézze meg, ne... Há? Adjuk. Na jó van! Figyelj, az én munkából ennyi is bőven elég, ugyanis körülbelül 10-szer annyira teljesítettem, mint hogyha 3 ilyen kalapát összevágtál volna. Kérlek! Tudom, itt az észa fontos, nem a munka. Jaj, súlyos Gyurikám! De kár, hogy nem értesz a láncfűrészekhez. Pedig milyen jót fűrészelhetnél te is. De hát ugye, neked ezt nyújtotta a sors. Nyulam-bulam! Ja. Lekapcsolom! Nem? Nem kell még! Majd lássanak egy kis fovágát! Ja. Oh. Egyébként most találtunk ki valami nagyon jót. Akkor kapcsolod le! Jó. Szóval súlyos Gyuri, meg kell, hogy valljam őszintén neked ismét egy vallomással tartozom, hogy én, mint Guga, kérlek szépen gyalogsági ásóval, macsétával, nagybaltával, rókafarkú fűrésszel, kisbaltával, feszítővassal és nem utolsó sorban DJ pulttal különbül vágok fát, mint te! Tessék! He? Szotyinak a híjával összevágod? Rádobálod? Idegből, dűből. Olyat köpök rá, hogy összeroskad. Olyat meditálok, érted? Látom, már könyökkel próbálkozol.
Felgyújtjuk a fát. Tűzzel vágunk. Engedj oda, engedj oda. Ugye vagy? Nem bekapcsolj? Nem, rajta volt a szivató. Olyan, te! Tényleg, bazd meg, a lánckerő begyullad! Lőd le gyorsan, eloltom. Ne csináld már! Kocintasz? Mi van? Mi? Semmi. Úgy fel van rázódva az a sör, hogy a pofádba repül. Én azt hiszem, ebből nem hiszek, ebből az Mi? megpöckölgeted, és akkor nem rázódik föl. Na tessék, bazd meg, ez nagy kamu az egész. Pöckölgeted, mint a hülyék, aztán ugyanúgy kifröcsök belőle. Hát ez nem mindegy. Mindjárt jobban fog menni, mi? Biztos. Tudod, szokták azt mondani, hogy az hagyján. Mi az olasziakkal mindig szándékos módon azt mondjuk, hogy Az hagyján. Az hagyján? az hangyán. Az hangyán. Fejezd már be! Hát mindenki rád vár. Mit? Mit vár rám? Asszomat már. Kurva anyádat. Gyökérfákat. Férfiasan, te! Nem akarom eltörni a baltádat, azért nem ütök rá nagyot. Véletlen mellé ütök, azt akkor eltörik mind a kettő, azt itt fog... Tudtad, hogy van egy fejszín, ami erre való? Jó, mondjuk a lényeg az, hogy ég készül a Na, fejezd már be! Ég készül a BMW 4 kereke alá. De jó hangja van, te! Morzsi, gyere! Morzsi!
Csibész. Keresd. Hol van? Keresd. Csibész. Csibész. Nutita. Morzsi. Ugrik. Na, bemész a helyedre? Vagy élvezed a napsütést? Jól van. Egy. Kettő. Három. Négy. Ezért ment a harc. Az enyémnek nem kell, majd átállok ide. Szóval a ranglista élén, ugye? Az öreg fuxi. Egyelőre. Mert a másikat be sem mertem indítani. Ez mit művelt volna? Jut eszembe. Címkére vigyázni. Ezt észbe tartani. Különben elvész a garancia. Mondom. Ez mit művelt volna, ha bemerem indítani? Na, nem sokára lesz bejáratós videó. Picit várni kell. Ezen meg már nincs mit bemutatni. Nem is kapható sajnos. Fuxteknek a csúcs kategóriás fűrésze. 61,5 köbcenti. Van másik egyébként. A KS 162. Én viszont a KSP 162-re várok. Illetve nem sokára tavasszal újra forgalomba hozzák az egykezes fűrészüket.